elengedünk Szarvasra, aztán végig Szentandrásra. SLK Mercedes. SLK gépjárművel, hogy szétulassunk egy nyaralót. Leorzzák egy nyaralót egy hét alatt, amit aztán 10 millió forintnak izadunk a helyreállítást. Volánbusz, az ma onnan jönnek a turisták, most váltjuk őket. Ez nem az volt, amire hallatszott, csak a keréketben, a sárvédőben kicsit meg vagyunk pakolva egy hátul, de nem annyira nagyon. Úgyhogy lehet számítani támadó gazellákra útközben, esetleg gizellákra az útszélén. Támadó gizellákra, aki 5000 év bármit vállalnak. Fizettél vagy te? Kocsi tűzzetett egyet. A kajánk dúl, borul hátul. Nem számít. Lényeg, hogy úton vagyunk. És Meg van vízlepegető. van vízlepegető naptejünk, amit igénybe fogunk venni. Rossz idő esetén. Kávéba. Kávéba. Az a lényeg, hogy kocsit ne rohadjon le, odaérjünk, és ne halljunk meg vasárnapig. Vagy ha igen, akkor legyen nálunk ásó. Azt mondod, hogy lesz ásó, nem ott ásó, az a ásó, mi lesz? Azt mondjuk, hogy viszel Hullazsák van? Hát, az a lényeg, akkor pár napig eláll, aztán majd adássuk valahol. Ha meguntam, hogy mindig itt legyek, majd utazgatok, mert utazni élvezet. Szöld alá! Mindjárt lesz egy fingás. Belé a sávvédő. Most a kerepe is. Már csak belé a csavar. Ne foglalkozzatok vele. Jó állagú gépjárművel érkezünk a helyszínre. Ezt a jó állagú házat meg kéne menni, gyerekek, nem gondoljátok? De beköltözhetnék egy pillanatra. 2 nap lesz ezt. Ide jöttünk. De ide jöttünk. És meg kell fordulni, mert nincs parkoló. Át kell menni túlozóra. Át kell menni a gáton. Szóval veszünk gátvéderre. Valami emelje fel a sorompót, mert nem bírunk átmenni a gáton. Szóval most látni dolgok vannak. Szarvasi pusztaság. Itt lakott Rózsa Sándor 86-ban, aztán elküzdött Budapestre. Rózsa Sándor. Betyár. Ez már stábla, az azt jelenti, hogy 70 kilósnál nagyobb súlyú embereknek tilos a behajtás Szarvasra. Úgyhogy kiszállok. Itt meg ki van téve, ami szarvastáblón ide téve. Azt nem tudom, minek tették ezt a szarvastáblát. Köszöntjük Szarvason. Welcome to Szarvas. Azt csak poémot tették, az egyes lehagyták az oda. Jó. A kerepülő hangot hallasz, ne jegyél meg, az csak a gólya. Vagy pedig még esetleg az lehet, hogy Kelemen kabátban. Ha egyszer hallasz több helyről kerepülő hangot, na az már baj. Akkor megölszek a gólyák. De gyorsan mentünk, de nem volt kerepülő hang. Most már azért lassan megyünk és kerepelsz, már gyanús kezd lenni a helyzet. Mi voltál? Na, itt vagyunk Békés Szentandráson. Mindjárt megérkezünk a tett helyszínére, ahol bűncselekményt elkövetjük majd. Mi szerint aljas módon lerészegedünk és saját hányasokon fogunk fetrengeni 3 napig. Utána újra kezdjük a házat. Azt kihevertük. Ilyet nem teszünk magunkkal. Ez a Csilla vendégház. Itt lehet Csilla vendégül, a fiatal embereket és idősebb korosztályt egyaránt némi euróért cserébe. Pici szolgáltatást kapunk. 69-es táv, ez nem hiszem el. Nézzük egy kis környezettanulmányt. Indíszkanyaroló. Szomszédházak.
nyaralgatunk egy hétig. Szóval az idő nem számít. Itt a kert. Itt fogunk pénteken valami flekkent összehozni. Csak ekkor szél. És akkor jövünk, amikor legszarabb az idő. Itt a stég. Szomszédok horgásznak. Van kapás. Itt is horgászik valaki. Na, visszaink. Szomszéd hátat tudják, övezik kerítést. Erős. Nem látom el a szomszédok. Egyszerű. Megnézzük, hogy mi van bent a nyaralóba. Egy darab háziasszony. Éppen valami étel készül összehozni. Ne halljunk ilyen. Diszkópult. Nincs is sehol. Meghalt. Szemet. Aztán a hálószobák. 3 darab. Most nem megyünk fel. Egy nappali, hűtőszekények, hűtőszoba, konyha. De ez itt a legfontosabb része a dolognak. Majd most ki van kapcsolva, de még be lesz kapcsolva. Úgy érzem. Az elkövetkező napokban párszor. Mi folyik így Gyöngyösön? Let's take noise. Kinek kicsit szomorkás az időjárás. És akkor jövünk nyaralni, amikor jó esik. Hát elég jó esik. Ott találtak. Horgászbotok, ezek se lesznek majd bedobva. Ha ilyen fasz idő lesz. Fasza. Nem baj. Elsült a nagy hal. Második nap, csütörtök. Az idő még mindig szar. De bízunk benne, hát a jobbra fordul az időjárás. És sorsunk ezáltal. Eső éppen nem esik, de az is esett már ma. Viszont az idő az szar. Úgy a szél. Hideg van. Reménykedünk.
A remény hal meg utoljára. Fúj a szél, esik az eső. De azért próbáljuk magat jól érezni. A lehetőségekhez képest. Most éppen nem esik vele át 5 perce. De bent forog a jó Mighty B Remix. Úgyhogy nagy baj nincs. Ez a lényeg. És megyek, és eszek valamit. Ez hihetetlen szomszédba gördenek a gyerekek. Atya úristen! Gyerekek. Ott ugranak oda az emberek a vízbe. Ez durva. Valaki nem bír megállítani, ez az időjárás. Engem meg tud. Ez elég szar idő van. Nézzünk fel az emeletre. Kilátás a csodás vízpartra, ahol csodálatos időjárás található. Jelen pillanatban, és napokban nem is várható más. Remek időjárás. Peca. Szomszédbős kölykök hangja. Ők jól érzik magukat a -20 fok ellenére is. Úgy hallom. Biztos vannak pálinkázva. Hát mesés idő van, mit mondjak. És a szomszédban fürdenek hihetetlen módon a kölykök. Tehát 10 fok ellenére ők fürdenek. Hát én is nevek megmártózom. Még úgy csó tüdőgyulladáson. Sose lehet tudni, mi a jó. Ki kell próbálni mindent.